Sziasztok, kockák! Eljött az a pillanat, amikor a csatornának bemutatok egy másik felét is, amikor fogunk beszélni a képregényekről egy kicsit. Nekem havonta érkezik Angliából képregényem. Angliából Forbidden Planet International-nél vagyok előfizető jelenleg. Szeretnék is itt maradni, mert egy rendkívül ilyen jó szolgáltatás, ez ingyen reklám. Na, de... Szóval szeretnék is itt maradni, csak nem tudom, hogy a Brexit után milyen típusú vámokról beszélünk, csak az a helyzet, hogy valószínűleg itt maradok, mert hogyha arra gondolok, hogy ha nekünk is, felhasználóknak is vámot kell majd fizessünk, akkor pont, hogy a cégek is, akik onnan rendelik, és Európát, Angliából látják el képregényekkel. Ebből kiindulva valószínűleg mi képregénygyűjtők egy kicsit bajba vagyunk a Brexit miatt, mert fel fognak menni az árak, hogy mennyivel. Február elején ezt megbeszéljük pontosabban. A képregény előfizetéseknél úgy kell gondolkozni, hogy ha valami újat szeretnél rendelni, akkor ezt az újat kell előrendelt 3 hónappal korábban kb. Azokat a képregényeket például, amit január elején fogok rendelni, vagy ha változtatok egyáltalán valamit, nem biztos, hogy változtatok, de ha változtatok valamit, akkor január elején a márciusi képregényeket fogom rendelni. Ezt, amit a decemberieket láttok, ezt valamikor szeptember-októberben rendeltem őket. Vágjunk is bele. A felvétel egy picit korábban készült maga a kibontásról, de gondolom ez nem zavar senkit. És akkor nézzük meg, hogy mit kaptunk. Kezdjük már is egy újdonsággal. A Blade Runner 2029-esnek az 1-es számával. Minden biztos, hogy tudjátok, hogy nagy sci-fi rajongó vagyok, és nagyon-nagyon szeretem a Blade Runner, tehát egyszerűen aki nem látta, aznak nagyon-nagyon ajánlom, hogy nézze meg, mert egy fenomenális film. Úgy az első, mint a második. Az elmúlt egy évben lement a Blade Runner 2019-es sorozat képregénybe, az volt az első Blade Runner képregény, és most jött a Blade Runner 2029-esnek az ideje, 10 évet előreugrunk az időbe. Mike Johnson, egy nagyon híres Star Trek képregényíró írja ezt a képregényt, majd meglátjuk, hogy milyen. Következő. Cutting Edge. Ez is egy furcsaság lehet, főleg olyanoknak, akik az independens képregényeket nem követik annyira. A Cutting Edge egy olasz képregény alapján jelenik meg, ez egy angol fordítás, az olasz képregény már régen megjelent. Francesco Dimitri az író, és Mario Alberti a rajzoló. Francesco Dimitriről azt kell tudni, hogy úgy tartják számon, mint az európai Neil Gaiman. Aki ismeri Neil Gaimant, az tudja, hogy mit jelent ez a dicséret, ez a dicsérő szó. És még egy új sorozat, ezúttal Tom King Batman sorozatának a folytatása. A Batman és Catwoman egy fenomenális Jim Lee borítóval. Megint nagyon keveset tudok még erről, hogy miről is fog szólni. Tudom, hogy a történet 3 idővonalban játszódik. Múlt, jelen, jövő. Múltban, amikor Batman ismerkedik Catwomannel, jelen, amikor együtt élnek, és jövőben, amikor a lányuk él, de Batman már meg van halva. Lássuk, milyen a sztori. Következő. Oh yes. Jönnek a Death Metal címek. Erről most azt kell tudni, hogy egy pár képregény lemaradt az előző rendelésről, többek közt a Legends of the Dark Knights is, és ezeket most küldték el, tehát ezek már egy pár hónapja megjelentek, nagy részük, nem mindegyik, de nagy részük. És most kapom meg a Death Metal, egy hatalmas nagy DC Comics event, amelyik effektív a DC univerzumot egy kicsit resetálni fogja, az idővonalakat rendbe rakni, és sokkal nagyobb szabad kezet fog adni az íróknak márciustól. Január és februárban egy Future State nevezetű esemény zajlik, amiről majd többet beszélünk akkor, mikor elkezdődik az esemény, és el is olvasok egy párat, mert akkor fog igazából egy ötletet alkotni, hogy miről is van szó.
De ugyanígy Death Metal, Rise of the New God, bocsánat. Last Stories of the DC Universe, szintén egy Death Metal cím. És akkor a fő Death Metal vonalból a Death Metalnak a 6-os száma, a 7-es az január első hetén jelenik meg. A 6-os száma egy Argyle borítóval, amely szerintem fenomenálisan néz ki. És lépünk is tovább. Következő képregény a Detective Comics 1032-es száma. Ez az utolsó szám, amit Tomasi ír. Tehát Tomasi ír és Walker rajzolja, de márciustól, amiután a Future State, 2 Future State hónapnak vége van, Tomasi már nem fog többet visszatérni. Tehát ez az utolsó előtti szám, amit Tomasi ír, mert még egy lesz, ami ezen a héten jelenik meg külföldön, és majd a jövő hónapi csomagban lesz benne nekem. Egy újabb filmes cím. Most jelent meg az Amazon Prime-on a sorozatnak az 5. szezonja, és ez a képregény sorozat a Boom Studiótól a 4. és az 5. szezont fogja áthidalni, és a sorozat címe The Expanse. Nem tudom, hogy miről szól a képregény, őszintén nem olvastam el, nem is nagyon próbáltam még a tudakozóját sem elolvasni, hogy kb. Miről fog szólni, mert szeretném, ha egy kicsit meglepetés lenne. Elolvasom, aztán majd hétvégén nézzük a sorozatot is, mert már az első 3 rész kijött, és a hétvégére még a 4. is ki fog jönni a következő szezonból. Fantastic Four 26-os szám. Kell tudni rólam, hogy az X-Men mellett a másik nagy Marvel cím, amit nagyon-nagyon szeretek, az a Fantastic Four, évek óta olvasom. Hébe-hóba abba hagyom, tehát van olyan 1-2 évre abba hagyom, aztán megint újra felveszem, most egy olyan éve újra olvasom. Tetszik, ahova megy a sztori ebbe a pillanatban, hogyha tartják a minőséget, akkor szerintem még sokáig fogom olvasni. Következő, egy kis guilty pleasure, ahogy az angol mondja. Star Trek Voyager 7th Reckoning, Seven of Nine karaktere a főszerepben. Egy nagyon-nagyon jó első számon vagyunk túl, imádtam az első részét a sorozatnak, remélem, hogy a színvonalat tartja. És következő. The Dreaming Waking Hours. A Dreaming Waking Hours, hogyha fent látjátok, írja is a Sandman Universe, Neil Gaimannek a Sandman univerzumában történik. Maga a Sandman is szerepel benne. Magyar fordításban is megjelent már a Sandmannek az első 3 kötete. Nagyon-nagyon ajánlom. Nem éppen a szuperhős kedvelőknek ajánlom, hanem a fantasy kedvelőknek, de fenomenális, amilyen képregényeket alkotnak, és ez a Waking Hours is egy nagyon-nagyon jó sorozat, idáig az első 5 száma nagyon tetszett. Egy újabb Independence cím a Boom Studiótól, Origins. Ez egy 6 részes minisorozatnak a második része, nem tudom, milyen véleményt mondjak róla. Az első szám az egy inkább vizuális szám volt, tehát nagyon-nagyon minimális volt a párbeszéd benne, nagyon-nagyon minimális volt a sztori, hanem vizuálisan mutatta be az univerzumot. Tetszett, nem mondanám azt, hogy hú és ja és 10-es, de tetszett. Remélem jó a folytatás is. És egy kicsit több szöveg van benne. És egy új X-Men sorozat. Sorozat címe, hogy Sword, ez az első szám. Elég nagy X-menek, tehát X-menek szerepelnek benne. A Swordnak nagy szerepe volt az Astonishing X-Men sorozatban, amelyik az egyik kedvenc sorozatom annó Josh Whedon és írt és Sean Cassidy rajzolta. Lássuk, milyen lesz. Mivel hogy egyes szám még nem tudok róla semmit. Annyit tudok, hogy a következő 3 szám az kötődik egy Marvel univerzumban jelenleg futó eseményhez, ami egy kicsit csalódás, hogy ilyen gyorsan áthidaltak egy másik sztoriba, de reméljük utána majd jó lesz és visszatér. Egy másik híres képregénysorozat, egy fantasztikus borítóval, tehát nagyon-nagyon szeretem ezt a borítót. Gondolom nem kell bemutassam, van mindenkinek ötlete, hogy kiről van szó.
Még van vagy 5 szám. Jelenleg futó egyik kedvenc sorozatom, Scotty Young és Umberto Ramos kiadásában. Ez a Strange Academy. Úgy kell elképzelni ezt, mint a Marvel univerzumban a Harry Potter univerzum. Tehát a Marvel univerzum találkozik a Harry Potter univerzummal. Doctor Strange és egy páran nyitottak egy iskolát a mágia használóknak, tehát az angol így mondja, hogy magic users, tehát a varázslóknak, úgymond a gyerek varázslóknak, hogy tudják megtanítani nekük az erőknek a helyes használatát. Nagyon jó a sorozat, kíváncsi vagyok a folytatásra. Újabb képregény, amiről az előbb mondtam éppen 2 szót, ezért nem kell sokat. Meséljek róla, a Fantastic Four-nak a 27. száma. Utolsó előtti, amit ma megmutatok nektek, az a Death Metal The Multiverse Who Laughs. Tehát a Death Metalnak egy újabb kapcsolódó címe. Elég sok kapcsolódó ilyen one-shot volt, tehát csak egyetlen egy szám erejéig egy sztorit kibontottak. A one-shotok inkább arról szólnak, hogy a fősztoriba említésre kerülnek események, elmondják, hogy valamelyik hős mit csinált, valamelyik hős miből következik valami, és akkor ezek a one-shotok kibővítik. És nem utolsó sorban, de ma az utolsó, az egyik kedvenc tévésorozatomnak a képregény formája. A 10. és a 13. doktor szerepel benne. David, tehát maga a képregényben idáig nem olvastam a Doctor Who-t, de David Tennantnak a karakter a 10. doktor összefog a 13. doktorral, és egy alternatív valóságba kerülnek, ahol... Na, túl sok spoilert nem akarok mondani, minden esetre alternatív valóságról van szó. És kíváncsi voltam, és mivel tudom, hogy ez a történet 4 részes, akkor gondoltam, hogy eddig a 4 részig csatlakozom, és aztán majd, hogyha tetszik, akkor lehet megyek tovább, ha egyáltalán folytatják. Ha nem tetszik, akkor 4 rész múlva meg fogok állni. A Doctor Who képregényekről kell tudni, hogy azért a Titan Comics adja ki, ez egy angliai kiadó, és szokásuk azért ilyen egy-egy történetet kiadnak, és újra kezdik a számolásról, szóval lehet, hogy csak a 4 rész lesz belőle, lehet, hogy lesz majd több, egyelőre nincs bejelentve, csak az a bizonyos 4 rész. Nos, ennyi az e-havi, ami gyakorlatilag november felétől december feléig a képregények, amik kijöttek, és amik meg vannak nekem rendelve. Jöhet a kérdés, hogy X-Men hol van? A november végi X-Men megkaptam hamarabb, az előző csomagommal, ami jött, ezért ebbe a csomagba X-Men nincsen, de majd a januáriban lesz 2 darab, ha minden igaz. Picikét furcsa dátumokkal jönnek ki, gondolom a karácsony miatt is a képregények Amerikába, Angliába is ezzel együtt, ebből kiindulva nem tudom, hogy pontosan mi történik. Azt tudom, hogy lesz, hamarosan ilyen 2 szám, nem 1 szám. Hogyha van kérdés, ha kíváncsiak vagytok valamire, véleményemre, valamelyik címről, akkor nagyon-nagyon szívesen írjatok kommenteket, szívesen fogok válaszolni. Ha még nem vagy feliratkozva, iratkozz fel, lájkold és kommentelj. Köszi, sziasztok!